Sziasztok! Ez a nem csak férfiaknak szóló kirakás következik, ami attól különleges, és azért nem csak férfiaknak, hogy bár nő a szeretett személy, de az, ami menet közben gondolat, illetve tanács, illetve megfontolásra ajánlott mondani való érkezik, az bizony nem mindig csak a férfiaknak szól, hanem gyakran nekünk nőknek is, ezért is ez a címe ennek a kirakásnak, hogy nem csak férfiaknak, mert itt miközben a szeretett női személyre fókuszálok, az ő megélései az minden más nőre is érvényesek lehetnek, és ebből fakadóan talán nekünk is érdemes elgondolkodni rajta. Úgyhogy most megint ez következik, és előtte emlékeztetnélek benneteket, hogy még van lehetőség arra, hogy a 2026-os évre például bőséget akadályozó vagy gátoló blokkjaitokat feloldjuk, és ennek a kedvezményes megvásárlására van lehetőség. Januártól nem tudjátok megvenni, csak most, decemberben, úgyhogy ezt javaslom, hogy nézzétek meg, vagy ha gondoljátok. És a bőség az nem csak a pénzre vonatkozik, arra is. Tehát mi az, hogy miért nincsen, vagy miért nem tudok én a pénzzel úgy harmonikusan meglenni, miért utálom, miért imádom, minden, de ugyanez a szeretet is a bőséghez tartozik, tehát, hogy ha nem szeretnek bennünket eléggé, akkor miért, mi az, amit nekünk abból tudni kell, illetve honnan ered. Gyakran itt használják hogy átkot meg a rontást, aminek nagyon kis százaléka múlik, vagyis valódi rontás és átok. Sokkal inkább ilyen feloldható, energetikai vezeléssel feloldható olyan megélések, amelyek akadályozó blokkokként, gátakként ott vannak bennünk, szóval erről, amit én tudok ebben segíteni, erről beszéltem most, és ezt tudjátok megvenni. Még mindig tart ez az akció, és persze hozzá kapcsolódva a sorsolás is, ugyanis akik ebből részesülni szeretnének, ők között még pluszba egy-egy alkalmat ebből a bőség blokkot feloldó kezelésből kisorsolok pluszba egyet, úgyhogy 3 főnek. Tehát, no, ennyi, ami még itt a decemberben lehet tudni, és akkor minden más megtaláltok a leírásban, el lehet olvasni, kattintsatok rá, mert ott vannak a dolgok, többek között az elérhetőségem is, hogyha valami nem kerek, vagy nem tudjátok, nem mondtam el érthetően, akkor ott tudunk egyeztetni. És akkor belekezdünk a kirakásba, és megnézzük, hogy van ez a szeretett személy, aki itt nő jelölővel jelöltem. Mit lehet tudni róla? Mi van vele? Milyen körülmények között van ő most? Mind gondolkodik? Mit érez? Szóval, hogy van, milyen az ő világa pillanatnyilag? Erre vagyunk kíváncsiak. És még egyet kérek. Úgy van. Úgy látom, hogy ő a sors közbeavatkozására vár. Egész egyszerűen abban reménykedik, hogy most már végre segít a sors rajta, és majd megmondja neki azt, hogy ő mit csináljon, hogyan élje meg azokat a nehézségeket, ami elképzelhető, hogy itt az özvegyasszonnyal jelölt személy az nem ő maga, hanem például valamelyik idősebb rokona, és annak a lelki
nyomása, vagy az annak a lelki tanításával összefüggésben szeretne mondjuk beszélni, vagy vár ezzel kapcsolatosan valamiféle útmutatást. Ugye nagyon sokszor arról lehet szó, itt ezzel kapcsolatban, amit ő vár, hogy a sors közbeavatkozzon, hogy például főleg régen azt tanították ugye az anyák, hogy tűrni kell a nőnek, azt el kell viselni dolgokat, és lehet, hogy ő pontosan egy ilyen, vagy ha nem is így kimondva mondták, de azt azzal a cselekvésükkel, hogy benne maradtak elviselhetetlen kapcsolatokban, ezt tanították meg az utódaiknak, hogy mindent is ki kell bírni. És nem vagyok annak a híve, mondjuk én, hogy futkossunk jobbra-balra, minden szíre szóra elváljunk, viszont vannak határok, amiket már nem biztos, hogy el kell tűrni, de ez, mint mondtam, egy elgondolkodtató dolog, és tulajdonképpen ez látszik, hogy ő most ilyen szituációban van. Megkérdezzük, hogy mi az, amit ő szeretné, hogy a sors közbeavatkozzon, úgyhogy az utazásra kérek. Mit vár ő a sorstól, milyen közbeavatkozást? Mit vár ő a sorstól? Azt szeretné, hogyha valami hirtelen történne, ami ha ő párkapcsolatban van, akkor abban a párkapcsolatban az ő nagy magányát, a nagy ürességet, amit ő belül megél, azt felváltsa valami jobb, és ezt élheti meg. Ha nem párkapcsolatban él, hanem még tervezi a párkapcsolatot, akkor pedig azt, hogy lehet, hogy voltak neki régi tapasztalatai, ahol ezt a kapcsolat kiüresedését élte meg, és hogy hogyan kellene intézni a dolgait ahhoz, hogy a következő kapcsolatban, akár veled, a nézővel összefüggésben ne következzen be ez a kiüresedés. Na és akkor itt ez kapcsolódik az, amit itt mondtam, hogy bizony lehetséges, hogy neki vannak olyan elgondolásai, olyan berögződései, amelyeket vagy hallott, vagy ő maga is magáévá tett, és így mondogatja így magának, hogy mit lehet és mit nem. És akkor itt, mint ahogy mondtam, ezzel kapcsolatosan vár valamilyen égi jelet, hogy majd akkor ebből őt kiszabadítsa, de sajnos én ezt akármennyire is én hívő lélek vagyok, hogy hívő ember, én azt gondolom, hogy az égiektől nem lehet mindent, vagyis nem lehet semmit sem várni. Ők, amit kérünk, abban segítenek, ha az passzol azzal, ami meg van írva számunkra, illetve más esetekben meg történik az, amit ők jónak látnak, de itt ez nem. Na nézzük akkor az özvegyasszonyt, hogy róla mit tudhatunk meg, mi ez itt. Igen, ez amit az előbb így példaként elmondtam, tehát, hogy tűrni kell a fájdalmat, azért, mert mondjuk ez a parancsolat, az égiek utasítása, hát gyakran lehet ezt is hallani, hogy az egyházak ezt a múltban kifejezetten szerettek ezzel élni. Hát szerintem ma is, de ezzel így visszaélnek azzal, amit ők visszaéltek évszázadok során, most már bőven látjuk, de ezt így úgy kell kritikusan szemlélni, hogy az én nézőpontom szerint mindig a teremtő az első. Tehát, hogy az ő akaratát is. És hogy ebből, amit lehet máshonnan hallani, egyházaktól, papoktól, azt meg olyan szempontból kritikusan megnézni, hogy az valójában az emberi létezés szolgálja,
vagy a teremtő akaratát. Az, hogy mi jobbak legyünk, és a tisztaságunkat, az isteni úton való haladásunkat támogatja, vagy pedig egyszerűen csak a földi dolgokat. A kettő nem passzol össze nagyon sokszor, mert pontosan emiatt, hogy megváltoztatták nagyon sok mindent így a régi tanok, és ezért, megnézzük, hogy akkor egyébként te irántad még nem az, hogy mit érez, hanem hogy gondolkodik a te irányodba, mit gondol ő rólad, hogyan gondolkodik ez a szeretett személy a nézőről, milyen gondolatai vannak. Hogyan gondolkodik rólad? Jó, hát láthatólag nagyon élvezi a vele töltött időt, nagyon szereti azokat, amit együtt csináltok. Szeretné, hogyha több lehetőség adódna arra, hogy találkozzatok és ezt együtt megéljétek, de valahogy úgy érzi, úgy gondolja inkább, hogy egyre kevesebb lesz a lehetőség, ami nektek, kettőtöknek megadatik. Na nézzük, hogy mi ez a kevés pénz. Miért gondolja ő, hogy itt kevesebb lesz? Azért lehetséges, hogy ezt gondolja, mert hogy egyrészt most jönnek az ünnepek, és a család az akadályként áll kettőtök közé, de nem biztos, hogy csak az ünnepek miatt, de hanem az is lehet, hogy mint amit az előbb láttunk, hogy nagyon különböző környezetből vagy családi háttérrel rendelkezhettek, és nem lehet figyelmen kívül hagyni ezt, mert hogy a lelkiismeretetek, a belsőtök, akár neki vagy mindkettőtöknek azért ezzel ellen verzenkedik. Na nézzük meg, hogy mit jelent itt az örvendezés. Azt a magányosságot, ridegséget, amit egyébként ő megél, ahogyan ő megéli az életét, azt, amikor veled van, amikor rád gondol, akkor azt felváltja egy nagyon, nagyon tüzes, nagyon érzéki gondolkodás, nagyon érzéki megélés, mondjuk így. Úgyhogy ez mindenképpen arra mutat rá, hogy nagyon jó hatással vagy az ő életére, az ő létezésére. Na, megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak benne irántad. Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak? Mit érez iránta? Mit érez? Minden eset ki a kezemből, de nem kellenek. Olyan sok vágya és reménye van veled kapcsolatosan, hogy el sem lehet mondani, de ezek mind akadályoztatva vannak, és nagyon zavarja az, hogy nem tudtok annyit együtt lenni, illetve hogy akár néhányaknál az is lehet, hogy eltávolodtatok így egymástól, fizikailag vagy lelkileg is, de az a lényeg, hogy ő úgy érzi, hogy kettőtök közé óriási falak húzódtak,
óriási falak akadályoznak meg benneteket abban, hogy az érzéseiteket, vagy legalábbis az övét megéljen. Ha nézzük, mi ez az akadály, az ellenségre kérek. Hát itt azt mutatja, hogy a múltban, amikor találkoztatok, annak már akkor is a találkozás is egy olyan körülmények között zajlott le, ami az ő nézőpontja szerint túlságosan viharos volt, túlságosan nehéz körülmények között történt, vagy az is lehet, hogy a problémát az jelenti, hogy a találkozásnak az akadályait, hogy nem lehet félretenni a múltat, mert hogyha van olyan körülmény, ami a múlthoz kapcsolódik egyikőtök vagy mindkettőtök életében, és az nem átléphető körülmény, hanem az mondjuk egy hosszabb folyamat, vagy ha még a szándék sincs meg, az is lehet, hogy azért nem léphető át, mert nincsen rá szándék, hogy félretegye ezt. Úgyhogy bizonyít az is lehet, hogy ő benne vannak meg a gátak, mint az előbb mondtam, hogy hatalmas falak vannak, de ő túlságosan fontosnak érzékeli a múltnak a jelentőségét, és ez akadályozza a kettőtök kapcsolódását vagy találkozást. Na nézzük még itt a katonatisztet. Mit lehet tudni a katonatisztről? Hát amit mondtam, hogy nem jól éli azt meg, hogy nincsen köztetek találkozás, vagy csak ilyen kevés találkozás van. Sokat gondolkodik rajta, hogy jó lenne ezen változtatni, de pillanatnyilag úgy gondolja, hogy még nagyobb problémát generálna az, hogyha ti többet találkoznátok, mint amennyi most lesz, akármennyire is fájlalja ezt az egészet, akármennyire is nehezen éli meg ezt. No, hát akkor nem kis problémákkal küzd, láthatólag, tekintve, hogy nőről beszélünk, a nők sokkal hamarabb elkezdenek így magukban kutakodni. Nem biztos, hogy eredményesebben, mint a férfiak. Én azt tapasztalom, hogy hamarabb megelégszenek kisebb eredménnyel is. A férfiak viszont, ha egyszer nekiállnak, ami kicsit később lehet, ők azért sokkal inkább érdekli őket, hogy akkor már járjunk végére a dolgoknak, és itt ezt érzékeltem most. Azért is mondom el, na nézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatotok, az a szeretett személy és a néző között a következő 1-2 hétben, hogyan alakulnak a dolgok, az ő kapcsolatuk, mire lehet számítani. Hát lehetséges, hogy itt felélednek benned a félelmek, hogy esetleg neki valaki más jön az életébe, vagy ő benne élednek félelmek a tekintetben, hogy ha újrakezdésről lenne szó, akkor az mennyire távolítana el benneteket a múlttól, de akkor most a féltékenységre kérek, milyen félelmei vannak. Jaj, ettől ezt gondoltam itt. Erre mondtam, hogy itt mennyire távolítana el benneteket a közös múlttól, tehát, hogy itt ő benne vannak ezek a nehéz megélések a múlttal kapcsolatosan, és fél attól, hogyha újra kezditek, vagy új szintre emelitek, akkor
az ugyanúgy viszi magával azokat a régi problémákat, amivel ő most küzd. És lehet, hogy te akár hátat is fordítasz neki. Nézzük, mi ez a özvegy férfi. Miért gondolná ő, hogy hátat fordítaná? Lehet azért fordítaná hátat, mert nem értenéd meg azt, hogy ő mivel küzd. És vagy hogy, ahogy ő elmondja, azt nem úgy értelmeznéd, ahogy ő gondolja, és, és az ő veszteségeit, vagy az ő gondolkodásmódját azt másképp értelmeznéd, és akkor ez bizony nagyobb problémákat eredményezne, mint ami most van. Úgyhogy itt a következő időszakról én azt mondanám, hogy fontos lenne, hogy a másiknak a megértésére törekedni, az pedig úgy lehet, hogyha visszakérdez az ember, hogy jól értem, hogyha mond egyik a másiknak valamit, akkor visszakérdezi, hogy jól értem, mert hogy én ezt értettem belőle, és tényleg ezt szeretted volna mondani. És ez nagyon fontos minden egyes kapcsolatban, meglévőben is, éppen indulóban, vagy lezáróban lévőnél, mert a legtöbbször nem értjük egymást. Pont azért, mert különböző emberek vagyunk, különböző tapasztalatokkal, ami nekem egyértelmű, az egy másik embernek nagyon nem azt jelenti. És ezért én arra biztatok mindenkit, hogy ezt a szokást vezessük be, hogy tanuljunk meg beszélgetni a másikkal, és ne legyen bennünk az, hogy miért nem ért meg engem csak, mert ő nem én vagyok. Hát itt ez a lényeg. És ebben a látható jövőben, mondjuk így, tehát a következő energiában ennek lesz nagyon nagy jelentősége, hogy akik meg tudják ezt lépni, náluk van esély arra, hogy ennek ne legyen végzetes kimenetele, mármint úgy értve, hogy végleges szakítás például, hanem a kapcsolat egy emelkedő szakaszba lépjen. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Remélem, hogy segít valamit nektek ez a videó is. Mint mondtam, a leírásban mindenféle információt találtok, nézzétek meg, és ha úgy gondoljátok, egyénit szeretnétek konzultációt velem, arra is van lehetőség. Annak is ott van az elérhetősége, és a kommentben is kérdezhettek akár. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, vagy bármilyen interakciót ott a kommentben. Amíg nem találkozunk legközelebb, addig is minden jót kívánok. Sziasztok!